Sziasztok! Ezúttal nézzük meg, hogyan is lehet tervezési táblázatot készíteni már meglévő konfigurációkból. Először is kattintsunk az Excel tervezési táblázat parancsra. Válasszuk ki az üres opciót, kicsit várjunk, majd a felugró ablakban válasszuk ki a konfigurációkat és a szükséges paramétereket, amelyeket meg szeretnénk jeleníteni a táblázatban. Hogy helyes értékeket kapjunk, jelöljük ki az összes cellát és állítsuk általános formátumra őket. Az első másolatsor igény szerint törölhető, de most csak írjuk át és töltsük ki a hiányzó adatokkal. A konfigurációk sorrendjét pedig a gyorsmenün keresztül módosíthatjuk. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!